Sziasztok! A mai videóban a nyuszinak a kezét és a lábát fogjuk elkészíteni együtt. Hogyha úgy gondolod, hogy szeretnéd te is elkészíteni ezt a kis nyuszit, akkor gyere és kérlek, tarts velem! Felhasznált anyag, egy ilyen zsenélia pihebuha fonalat használtam, fehéret és szürkét, de természetesen ezt nektek kell eldönteni, hogy miért szeretnétek használni, mi az, ami nektek tetszene, és én ehhez egy 5,5 mm-es horgolótűt használtam, a papír szerint ezt írta, és ebből készítettem ezeket a fantasztikus pihebuha kis alkatrészeket. Kezdjünk is hozzá! Most készítsük el a kezét, ugye továbbra is a fehér és a szürke fonalat fogjuk használni. Én már ide elkészítettem az egyiket, készítünk 2 darab fehér kezet, és utána pedig készíteni fogunk 2 darab lábat, és úgy fogjuk összeépíteni a teljes testét. Lássunk is hozzá. Első körben varázsgyűrűt fogunk készíteni, a varázsgyűrűben pedig 6 darab rövid pálca lesz. Ilyen vastag fonálnál nagyon fontos, hogy azonnal, szóval rögtön kiveszem itt ezt a szálat, hogy ne befolyásolja, hogy ne tudjon lezárni. És ezt amennyire csak tudom, nagyon-nagyon kicsire húzom. És ezután ugyanebbe a körbe elkezdek még 5 darab rövid pálcát horgolni. 1, 2, 3, 4 és 5. Ezután nagyon-nagyon óvatosan meg kell próbálni összehúzni, amennyire csak tudjuk. Persze természetesen ezeknél a fonalaknál az a baj, hogy nagyon nehéz velük dolgozni, mert sokszor így meghúzódnak, és utána már nem szép. Ezért nagyon-nagyon óvatosan kell. És ezután összekapcsolom az elejét a hátuljával. Egy sima rövid pálcával. Itt rögtön be is teszem. Ja, nem, várjunk, csak összekapcsolás után készítek 1 darab rövid pálcát. A következő sorban dupla rövid pálcák fognak jönni, de rögtön ide az elsőbe beteszem a jelölőt, hogy ez biztosan meglegyen. Szóval innen fogok indulni. És akkor ugye ebbe az első szembe ez volt az első rövid pálca. És jön a második. És így tovább egészen a sor végéig, mindenhova dupla, összesen 12 darab rövid pálcánknak kell lenni. Jó. Meg vagyok a második sorral, 12 darab rövid pálcánk van, és most jöjjön a harmadik sor. Itt úgy szintén, ahol a jelölő van, oda belemegyek, és elkészítek 1 darab rövid pálcát, és ezt így békén is hagyom, ugyanis a következő sorban 1 rövid pálca, 1 dupla fog következni, és a sor végére pedig 18 darab rövid pálcánknak kell lenni, szóval itt kezdek 1-jel, majd dupla, és úgy szintén 1, és dupla, és megyek végig. Ide értem a sor végére, elkészültem. És most pedig, mint láthatjátok,
Itt, mikor már elkészül az 1-2-3. sor, utána elkezdünk felfelé haladni. Marad ugyanez a szemszám, de haladunk felfelé egy darab sima, egyszerű, rövid pálcasort. Ez lesz az 1-2-3, ez lesz a 4. sor. Nem fogok szaporítani, egyszerűen elkezdek egy sima, egyszerű, rövid pálcasort készíteni. És beleteszem a jelölőt, és megyek sorba. 18 darab rövid pálca. Jó, és még egy utolsó. És ez pedig, most pedig fonalváltás fog történni, de, mint ahogy szoktuk, mindig úgy történik a fonalváltás, hogy még mielőtt átváltanék, belemegyek az egy szembe, és utána azonnal jön a másik fonál. És szinte azonnal bele is megyek ide ebbe az ujjacskába. Jó, ezt így meghúzom, jól laposra, és ezt a kettőt pedig itt összekötöm. Ezáltal megszabadulok a fehér fonáltól. Felvágom, és félre is teszem, hogy ez már ne tekeredjen bele nekem. Jó, most úgy szintén megint horgolok egy sort, végig megyek sima, egyszerű, rövid pálcával. Jó, meg vagyunk a következő sorral, ez volt az 1, 2, 3, 4, 5. sor, és most pedig el fogok kezdeni egy kicsit fogyasztani. Úgy fogunk fogyasztani, hogy 2 darab rövid pálcát készítek, 1, 2 és egy fogyasztást. Majd ismét 2 darab rövid pálca, egy fogyasztás. Megint 2. És egy fogyasztás. Kettő rövid pálca, egy fogyasztás, 2 rövid pálca, és a végéhez értem a sornak. Most pedig megint készítünk egy darab sima, egyszerű rövid pálca sort. Csak megyünk körbe. Jó, körbeértem a sorra, és most pedig megint egy darab láncszemet fogunk fogyasztani, ami azt jelenti, hogy 1, 2, 3 darab rövid pálcát készítünk, és egy fogyasztást. És utána pedig ezt a fogyasztást átvisszük a túloldalra is.
megint 3 darab rövid pálca, 2, 3 darab rövid pálca és egy fogyasztás. Egy fogyasztás, és innentől kezdve pedig megyünk megint ide a legvégére. 1, 2, 3, 4, ez pedig 4 darab rövid pálca marad a végén. Most egy kicsit megtömjük a kezet, és utána folytatjuk tovább. Ezek után 9 soron keresztül sima, egyszerű, rövid pálcát fogunk készíteni. 9 soron keresztül. Elkészítem ezt a 9 sort, és utána jövök vissza. Lényegében utána megtömjük az ujját, és készen is van a nyuszinak a keze. Szóval elkészültem az ujjal, és igazából ez lesz a keze, kitömtem szépen szivacsal, annyira nagyon a tetejéig ne legyen kitömve, majd a varrás miatt ez lényeges lesz, és ne legyen kőkemény, hanem kellemesen puha, hogy az anyagnak a puhasága is megmaradjon. És most pedig álljunk neki, és készítsük el a lábát. A lábához úgy szintén a fehér és a szürke fog kelleni, és már is mutatom, hogy a lába hogy néz ki. A lába az így néz ki, és most jelenleg nem nyitott, de ez nyitott, mindjárt szét is bontom, és innen fog elindulni majd a test. Szóval 2 darab ilyen lábat fogunk készíteni, majd a lábból folyamatos horgolásban a testet fogjuk elkészíteni, de most első körben készítsük el a lábat, bocsánat, fehérrel fogunk kezdeni. Úgy szintén egy varázsgyűrűvel fogunk indítani, a varázsgyűrűben pedig készíteni fogunk 6 darab rövid pálcát. Egy, és ezt pedig így kihúzzuk. És ezt is amennyire tudjuk szorosan meghúzzuk. Rendben, most pedig jön még 5 darab rövid pálca. 1, 2, 3, 4, 5, és most pedig megpróbáljuk összehúzni. Így, amennyire csak lehet, szorosan össze kell húzni, és most pedig összekapcsoljuk az elejét a hátuljával. Így, és összekapcsolom. Jó, és most pedig ezt a hosszút fogom jelölőnek használni, ahogyan eddig is. Az összekapcsolt szemmel ugyanide készíteni fogok még 1 darab rövid pálcát, és azonnal áthúzom. És most pedig ugyanide készítek még 1 darab rövid pálcát. És innentől kezdve minden szembe dupla rövid pálcát fogok készíteni, vagyis mire visszaérek ide a jelölőhöz, 12 darab rövid pálcát fogunk készíteni. Megyünk körbe minden szembe. Fontos, hogy számoljuk, főleg, hogyha ilyen puha fonállal horgolunk, ahol szinte képtelenség látni, hogy hol van valójában a szem. Tapogatással én is így tapogatva látom, érzékelem az ujjaim között, hogy hol vannak a szemek, ezért érdemes mindenképp számolni, hogy hány szemnél járunk. És most megszámoljuk. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, jó. Ha minden igaz, akkor ez itt most stimmel. Belemegyek abba a szembe, most ide értem a jelölőshöz, összekötöm itt, ez lesz az első darab rövid pálcám, és innentől ez volt ugye az első körben 6 rövid pálca, második körben 12 rövid pálca, és most pedig minden második szembe duplát teszek, vagyis egy szimpla, egy dupla,
összesen 18 darab rövid pálcánk lesz. De dupla, egy szimpla, egy dupla, és így haladok egészen a sor végéig. Jó, ez volt a harmadik sor, egy szimpla és egy dupla. Most pedig jön a negyedik sor, ahol 2 darab szimplát fogok használni. Itt az első, ide bele is rakom a jelölőt, lássam, hogy honnan indultam. Egy, 2, és egy dupla. Szóval 2 rövid pálca, egy dupla, 2 rövid pálca, egy dupla, egészen a végéig haladok vele. 1, 2, és egy dupla. És így haladok körbe egészen idáig. Jó, végéhez értem a sornak, ugye itt van a jelölő a hátoldalon, és most ezt a jelölőt szépen az első rövid pálca után vissza is hozom. Jön az utolsó sor, amiben szaporítunk. Szóval most jön 1, 2 és 3 darab rövid pálca, és egy dupla. Így dupla. Aztán megint 3 rövid pálca, 1, 2, 3 rövid pálca, és megint egy dupla. És megint 3 rövid pálca, 1, 2, 3, és egy dupla. És így megyek körbe egészen a jelölőig. Jó, elkészült az 5. sor, és most megint vonalat fogunk váltani, ugyanis a 6. sortól ismét szürkével fogunk horgolni. Szóval teszünk egy hurkot az ujjunkra, és ugyanazzal a technikával és behúzzuk teljesen. Ezután elkezdünk sima egyszerű rövid pálcákat horgolni. 2 soron keresztül fogunk rövid pálcákat horgolni, ezt most elkészítem és jövök vissza. A következő körben be fogjuk szűkíteni itt az eleje részt, így, hogy így nézzen ki. Úgyhogy most készíteni fogunk 6 darab rövid pálcát. 1, 2, 3, 4, 5, 6. És ezután be fogjuk szűkíteni a lábarészt. Egy rövid pálca és egy fogyasztás. Ezt ismételjük még 5-ször. Egy rövid pálca, egy fogyasztás. Majd ismét egy rövid pálca, egy fogyasztás. 4. Egy rövid pálca, egy fogyasztás. 3. Egy rövid pálca, egy fogyasztás. 2. Egy rövid pálca, és egy fogyasztás. Majd készítünk a legvégén még 6 darab rövid pálcát. 1, 2, 3, 4, 5 és 6. Beértünk a végére. Szóval készítettünk 6 darab rövid pálcát, 6 fogyasztást, és megint 6 darab rövid pálcát. És így elkezdett, mint látható, az eleje kicsit így befelé jönni. Most folytassuk tovább. A következő sorban ismét fogyasztani fogunk. 6 rövid pálcával kezdünk, ugyanúgy.
1, 2, 3, 4, 5, 6, majd ezután 6 darab fogyasztás. Most nem használunk egy rövid pálcát, egyszerű sima fogyasztás fog jönni. 1, majd megint egy fogyasztás, 2, ismét, 3, megint, 4, megint, 5, és végül megint 6. És a legvégén pedig megint készítünk 6 darab rövid pálcát. Így. Most már egész jól látszik, hogy a kis cipő része így szépen befelé jön. És most pedig sima rövid pálcákat fogunk készíteni, méghozzá 4 soron keresztül. 4 sima, egyszerű rövid pálca. Én most elkészítem ezt a 4 sort, és utána jövök vissza. Jöhet a következő sor, most pedig megint kicsit fogyasztani fogunk, ami úgy fog kinézni, hogy egy sima rövid pálca, és egy fogyasztás. Ezt 6-szor fogjuk ismételni. Egy rövid pálca, egy fogyasztás, megint. Természetesen közben érdemes picikét tömni. Egy rövid pálca, egy fogyasztás. Megint. És megint az utolsó. Egy rövid pálca, és egy fogyasztás. És most pedig megint sima, egyszerű rövid pálcákat fogunk fölfelé horgolni. Egészen addig, amíg ezt az egészet körbe nem, a tetejéhez nem érünk el, bocsánat, szóval így fog látszódni. Szóval újabb 4 soron keresztül fölfelé sima, egyszerű rövid pálcával haladunk, és elkészítjük az utolsó 4 sort rövid pálcával. Ezt elkészítem, és utána jövök vissza. Elkészültem a lábbal, ki is tömtem, meg is csináltam. Jelenleg ugye most úgy állunk, hogy van 2 darab kezünk és 2 darab lábunk. Ez a videó most jelenleg ennyi lett volna, a következő részben pedig megmutatom nektek, hogy hogyan kapcsoljuk össze az elejét, vagyis hát pontosabban a 2 lábból, hogyan fogunk egy komplett testet elkészíteni varrás nélkül. Megpróbáljuk a kezeket is úgy szintén varrás nélkül a testhez illeszteni. Szóval ennyi lett volna ez a videó, hogyha tetszett, akkor kérlek nyomj egy lájkot, kövess be, és hogyha úgy gondolod, hogy szeretnéd, hogy máshogy is eljusson, nyugodtan oszd meg a videót, és írj valami kedves kommentet, hogy mi az, amit mondjuk legközelebb szívesen látnál. Köszönöm, hogy velem tartottatok, további szép napot kívánok nektek, sziasztok!